Sok szeretettel köszöntelek benneteket, ezúttal Baranyából, Palotabozsokról, de milyen igaz a mondás, bejárjuk Tolnát, Baranyát, mert hogy Palotabozsokon vagyunk a Kádár üzemben, ezzel kezdjük ezt az adást, hogy megismerkedünk azzal, hogy miben is érlelődik a kiváló minőségű tolnai borvidéken készült bor, és a világ más tájain készült kiváló borok, viszont mivel a székhely az valójában Bátaszéken van, az pedig már Tolna megye, ezért mondom, hogy bejárjuk Tolnát, Baranyát, és most Vródung Kristóffal fogunk beszélgetni egy kicsit arról, hogy 50 év tapasztalatából, 5 évtizedre visszatekintve hogyan látod a hordókészítést, a hordóknak a minőségi javulását, és hogy mi az elengedhetetlen információ azzal kapcsolatban, hogy milyen hordót válaszunk, hogyha bort érlelünk. Hát a hordókészítésnek Magyarországon is természetesen régi hagyományai vannak, és 54 éve, 66-tól kezdtem el ezt a szakmát, azóta is a hordókkal foglalkozom, és hát én úgy látom, hogy a magyar faanyag, a magyar hordóipar, hogy úgy mondjam, a magyar hordógyártás jelentős és helye van a világpiacon. Mi kocsánytalan tölgyekkel dolgozunk általában, és ezért mi 2 erdészettel dolgozunk, csak Magyarország területéről, a Zemplén-hegység környékéről, az úgynevezett hutai fákat, azokat kedvelem inkább, tehát az időjárással, klimatikus, maga az faszerkezetbe, ezeket a fákat részesítem előnybe, és a meccseknek a tetején használjuk. És nagyon fontos az is, hogy hasított dongával dolgozunk. Tehát nem mindegy, hogy Franciaországban érelem azt a dongát, vagy ahol a tengeri szél, vagy a levegő, vagy a klíma más, mint Magyarországon. Tehát mondhatjuk, hogy önmagában mint egy fűszer működik tulajdonképpen a hordó, a szónak a legszorosabb értelmében, és nem mindegy, hogy az a tölgy, amiből az a hordó készült, az hol nevelkedett, például a Zalában, vagy például a Zemplénben, igaz? Ez pontosan így van. Meg még az sem mindegy, hogy ugye képzeljük el, hogy van egy tölgyfa, egy mocsaras, vagy egy agyagos területre leesik a csapadék, megporsad, a faanyag beszívja. A szemmel nem látható, de a rostjaiba beraktározódik. Tehát nagyon fontos a lelőhely, hogy honnan szerezzük be az anyagokat az ízhatás miatt. Minél sötétebb a fának, a dongafának a színe, annál idősebb a faanyag. De maga a szín után, a legyalulás, meg gyártás után újra ugyanolyan tiszta, szép barna színű lesz, mint a többi. Minden mágia kap egy mágia táblát, ez 18. hóban a mecsekről érkezett alapanyag, 115-ös hosszú, ebből 500 literes hordó lesz. Mi alapjából a barikhordókat úgy gyártjuk, ha borászok nem rendelik extra külön, akkor keverjük. Tehát egy mixes hordót fog kapni, és ez azért van, mert az ízanyag meg az illatanyag elkülönül a 2 erdészeti terület fái között, és ugye a borásznál is úgy van, hogy nem mindegy, hogy milyen borokhoz kéri. Nem mindegy, hogy kéri egy kadarkához, nem mindegy, kéri egy pinóhoz, vagy kéri egy merlóhoz, vagy egy és akkor kabernet-fajtákhoz. És akkor ebben is segítetek neki, tehát egy kicsit orientáljátok, hogy milyen stílusú bort szeretne ő készíteni, ahhoz szerintetek mi a megfelelő tölgy, és akkor van egy közös kóstolás, ahol kitaláljátok? Így van. Tudunk játszani a faanyaggal, tudunk játszani az élelési idővel, tudunk játszani a hővel, a tüzeléssel, hogy a lájtos, közepes, emmes, stb. Na most hogyan készül a hordó? Tehát, hogy mik a folyamatai, mik a részfolyamatai a hordónak? Hogyha egy pár szóban elmondanád nekünk, az szuper. Hát gyakorlatilag csak téli faanyaggal ott vásárolunk, majd 3 év után bekerül a csarnokba, a gyártócsarnokba, akkor különböző kádáripari gépekkel legyaluljuk a hosszát, lefűrészeljük, a palástját kigyaluljuk, az oldalát, a formáját megmunkáljuk, majd bekerül a tüzelőhelyiségbe. A tüzelőhelyiségbe az szintén ebben a témában egy nagyon fontos feladat, mert ugye a tüzelővel a hő hatására, különböző hőhatásra és időtartamra is függ, hogy milyen ízanyagot, mert gyakorlatilag a fa cukrait kezeljük, karamellizáljuk a tüzelőbe. És ezért van az, hogy ugyanabból a faanyagból különböző hőhatással más ízanyagot tudunk előcsalni a hordóból. Összességében hogyan látod a hazai Kádár mesterség fejlődését, a hordók minőségének, a technológia fejlődésének a hatását? Hát maga a technológia, meg a hordógyártás nagyon sokat fejlődött, tehát nem csak technikai, gépészetileg, hozzáállás szempontjából, alapanyag szempontjából. Tehát régen valójában csak tárolásra használták a hordókat, már ma nem csak a tárolás, tehát a tárolás, érlelés, ízhatás.
Például nagyon jó illat van, nagyon jó fa illat van, ezt sajnos nem tudjuk átadni, de szuper illat van. Igen. És akkor itt már csiszolás, ugye? Ez már egy előkészített, tehát itt már ez 300 literes hordó lesz ebből. Illatra a legjobban akkor lehet megérezni a faanyag illatát, amikor a tüzelőbe hevítjük, a melegen olyannak kell lenni, amikor lekerül a tűzre egy jó pörkölt, barikolt hordó, mint a friss kenyérhéjnak az illata a pékségnek, jó, az a jó. Minden műveletnél kikerül egy-két dolga, hogy a legvégén a legtöbb életesebb hordót kapjuk meg. Ahogy tehát a Kádár mestertől hallottuk, a majdani hordó fáinak már életükben történő kiválasztása és megfelelő érlelése is felelősségteljes, komoly szakértelmet igénylő feladat. Az évekig tartó szárítás alatt már ellátják egy sorszámmal, aminek köszönhetően a készedény csomagolásáig tudják követni egy-egy donga útját. Az üzembe kerülve először csiszolják, majd méretrevágás után következik a hevítés és hajlítás, nem utolsó sorban pedig a tölgyfa pörkölése. A tüzelőhelyiségben kapják meg végleges aromáikért felelős hőkezelésüket, amit követően már csak egy végső abroncs felhelyezés és csiszolás van hátra, hogy fóliázzák és elinduljon új, átmeneti otthon biztosítani kiváló medük számára. Miután megismerkedtünk a kádármesterség és a hordókészítés összetett és egyedi világával, a Tolnai borvidék egy prominens pincészetébe látogatunk, hogy közelebbről is megismerjük a több mint 11 000 hektáros, ám mindössze körülbelül 2100 hektáron szőlővel beültetett kerületet. A mérsékelt kontinentális éghajlat ideális körülményeket biztosít a közeli Szekszárthoz képest is méltó fehérborok készítéséhez. A borvidéket önállóként mindössze 1998 óta jegyzik, jól lehet ismertebb szomszédjának részeként közel 2000 éves hagyományokra tekint vissza. Itt vagyunk a Tolnai borvidéken, és miután megnéztük a Kádár üzemet, több szempontból is fontos, hogy miről fogunk beszélgetni, de egyértelműen persze a borokról és a Tolnai borvidékről, amiben Árpád segít nekünk egy kicsit eligazodni. Szerbusz! Hogy miért jó a Tolnai borvidéke, miért különleges a Tolnai borvidék, miért mondjátok azt, hogy ez Tolnai borvidék és nem szekszárdi borvidék? Hát, hogy mi a különbség? Ugye úgy lehetne megfogalmazni talán, hogy több a fehér szőlő a Tolnai borvidéken, és kevesebb a kék szőlő, a szekszárdiaknál pedig fordítva van. A szekszárdi borvidéken lévő pincészeteknek jelentős része palackozott bort értékesít, a tolnai borvidéken pedig a termelőknek a zöme szőlőt termeszt, azt értékesíti. Fizikailag is nagyon közel vagyunk, tehát egy lépés erre és egy lépés arra az már légvonalban nem vagyunk 10 km távolságra Szekszártól. Én azt gondolom, hogy ennek a borvidéknek az ereje elsősorban a szép és illatos fehérborokban rejlik, ami tegyük hozzá, hogy ugye a klímaváltozásnak köszönhetően felmelegedik a környezet, szép, ide ropogós fehér borokat viszonylag nehezebb termeszteni, illetve készíteni. Az átlag éves középhőmérséklet 2 fokkal hősebb, mint Szekszárdon, ami a fehér szőlőnek kedvez. Itt vagyunk egy nagyon fontos pincében, ahol zömmel ugye azonban vörösborok érlelődnek, és megnéztük, hogy milyen hordókba kerülnek ezek a borok nyilvánvalóan, illetve egy fontos dolog, hogy itt egy nagyon erős olasz hatásról beszélünk. Miért is? Az apponyi, nemesi apponyi család volt az, aki ezt a pincét felépítette. 1709 volt az a dátum, amikor az első kapavágást a löszfalba, a dombba megejtették. A rendszerváltás után, amikor lehetőség nyílt arra, hogy külföldi befektetők beruházzanak Magyarországon, toszkán származású Antinori Márki volt az, aki fantáziát látott ezen a területen. A Márki nem globalizációban gondolkodik, hanem globálisan gondolkodik. Olaszország egyik legősibb és legnevesebb borász dinasztiájáról van szó. Jó néhány olasz pincészetük van, ezen kívül Máltán, Kaliforniában, Chilében vannak birtokaik, Romániában is. Az 1380-as években lépett be a család a Firenze borászok céhébe, és innen számítják azt a 26 generációt, ami mind a mai napig a korona alatt a logójukban is szerepel, tehát több mint 600 év. Több mint 600 év. És gondolj bele abba, hogy ez lenyűgöz, hogy mondjuk az én, és szándékosan hármasával ugrálva az ükapám, ükapjának az ükapja is borász volt. Így szóval ők egyébként rálátnak, belelátnak abba, amit zajlik? Foglalkoznak? Természetesen. Megvan a közvetlen kapcsolat a családdal is. Mik a fő fajták, amikkel ti dolgoztok?
180 hektár szőlőterülettel rendelkezünk, a 180 hektár szőlőterületből körülbelül 55 hektár az, ami kékszőlő, Cabernet Franc, Merlot, illetve kékfrankos, ebből a kékfrankos 30 hektár, és ugye a fehér a többség, 30 hektár szürkebarátunk van, 30 hektár traminink van, 30 hektár zöldveltelénink van, és akkor így ebből a 4 fajtából, a 3 fehér meg az 1 kék, már 120 hektárnál tartunk, de ezen kívül Chardonnayünk van, rajnai rizlingünk van, cserszegi fűszeresünk. Van kedvenc fajta? Nekem van a rajnai rizling. Rajnai Riesling, aha. Igen. Zömében Chardonnay az, amit hordóba szoktunk tenni, de a rajnai rizlingnek egy részét is beletesszük hordóba. Azt szoktam úgy mondani, hogyha megkérdezik arányában mennyi, egy ilyen 15, maximum 20%-a a rizlingnek fehér boros hordóba kerül. Ha legemblematikusabb szőlőfajtát kellene mondanod a tolnai borvidéken, akkor mi volna az? Tramini. Na, hát leültünk itt egy pohár borral, ráadásul egy 2020-as zöld veltelinével. A mi esetünkben is a helyzet az, hogy lehetőleg várjuk ki azt az optimális érettséget a szőlőnél, illetve a borkészítés során is azokat a természetes folyamatokat hagyjuk önmagában végigmenni, ami ahhoz szükséges, hogy a bor olyan állapotba kerüljön, mire a fogyasztóhoz jut, hogy az optimálisan élvezhető legyen. Tehát egyáltalán nem vagyunk hívei annak, hogy szeptember-októberben már új borokat fogyasszunk. Ez is egy nagyon jó bor egyébként. Pici ország, sok borkerülettel, milyen elképesztő diverzitást tud mutatni, milyen sokszínűség van, ez szerintem nagyon izgalmas. Ezzel együtt a végeredmény szerintem egy kiváló aperitív ital jól lehűtve, vagy akár valamilyen ilyen sós apró sütemény mellé tökéletes kis kísérő lehet. De kóstoljuk meg egy Chardonnayt, mert én ezt el szoktam mondani, hogy én nagyon szeretem a Chardonnay fajtát, mert nagyon szépen reprezentálja azt, hogy hogyan gondolkodik a borász, hogyan gondolkodik a területről, a terroárról, és milyen borok születnek. Ez nagyon meghatározó, hogy milyen borok születnek az Egyesült Államokban Chardonnayból, és milyen borok születnek Tolnán Chardonnayból, és milyen borok születnek mondjuk, mit tudom én, Chablisban Chardonnayból. Ez nagyon sok mindentől függ, de például a fajtától. Elsősorban a Chardonnay az, amit hordozni szoktunk, és inkább a nagyobb hordókat használjuk, ez azt jelenti, hogy az 500 literes hordókat. 2016-os borról van szó, és azt el kell, hogy mondjam, hogy nyoma sincs az öregedésnek, vagy az oxidációnak. Látom, hogy diamdugókat használtok? Igen. Ennek a dugósság elkerülés az oka? Tehát, hogy minél kevesebb legyen a... Hát elsősorban ez az oka, másrészt pedig meg vagyunk elégedve ezzel a dugóval, mert eddig alapvetően problémánk nem volt. Tehát oxidáció szempontjából is megfelelően zár, illetve hát a dugósság, mint amit az előbb beszéltünk. Én most azt látom, hogy a 2016-os bor az gyakorlatilag friss. Tehát, hogy olyan könnyű fogyasztani, és azt látom, hogy van még benne lendület, van még benne potenciál. Hát nagyon szépen köszönjük. Igazán élvezetes borok, és köszönjük szépen a körbevezetést. Egészségünkre!